Clive, your timing is impeccable. Persze, hogy. It just so happens that right at this very moment, we're in need of someone with your talents. And what talents would those be? Why, your Köszönöm szépen, Tifa, szép éjszakát neked is. Szia, szia. I'm listening. Well, as I'm sure you're aware, when these dark skies swept over the Republic, so too did a wave of chaos and confusion. Randalar has been particularly badly affected. Many of the capital's bearers have lost their masters, or taken the opportunity to flee them. None remain free for long, of course. Most find themselves under the protection of the Fist before they get far. But the army too is in disarray, and finds itself unable to provide for its new charges, which means it has been looking to sell. And you've been looking to buy, to make sure these masterless bearers remain that way. Precisely. It's the perfect opportunity to free dozens more, and for an attractive price, no less. So where does my skill with a blade come in? Though we may have the funds to buy these bearers, we have nowhere to house them. So we've been searching for a place where they can be resettled. Somewhere far from the prying eyes of those who would see them enslaved once more. And we believe we have found one. Cashlock. A small hamlet hidden in a canyon. The place was abandoned a long time ago, but when the men moved out, the beasts moved in. And so we seek the aid of a fearless swordsman to encourage them to look elsewhere. You'll help, won't you? Persze. Hogyne, pucoljuk ki a bestiákat, úgyis benne vagyok már. Excellent. Theo, if you wouldn't mind making arrangements for the transportation of our guests, as we discussed? Of course. Leave everything with me. Sounds like you'll have your work cut out for you. I will. We have an entire village to stock and furnish. Residents and all. Even if I begin right now, I'll be working day and night. So I'd better get started. Try to clear the place out before the wagons roll in, won't you? I'll do my best. You will find a village in Chaidra's Thread, past Lateney's Cleft. My man there will open the gate for you. Igen, pont ezt akartam mondani, hogy ez megint egy olyan helyen lesz, ami eddig el volt zárva. I'm sure you won't need it. Jó, ezt priózzuk. Mondjuk tök lényegtelen, úgyis csak ez az egy feladat van. Na, és akkor el kell jutni a helyre. Hely. Jó, az arra van. Aha. Ó, hogy ba meg, na várjál, hogy fogok én oda eljutni? Ja, itt le. Miért nem voltam én arra? Na mindegy. Ja, srácok, ezt a melléket megcsináljuk, aztán ott vége a streamnek, ugrunk egy közöset. Aztán elmegyünk raidelni, ha elmegyünk raidelni. Megint a semmiből jött el, ez nagyon rossz. 1000 játékban meg tudták már oldani, hogy ilyen ne legyen. Na ezt most nyitották meg nekünk. Köszönöm elvtárs, köszöni. 600 millió játékban ezt megoldották, hogy ilyet ne legyen, és pedig nem baj, nem értem. Item. Goblinoktól kell megtisztítani szerintem ezt a szerencsétlen helyet. Állj. Aha, itt le. És itt is le lehet menni arra a részre. Aha, jó, oké. Hát vagy nem. No, várj, gyertek egy helyre, mert lebegni fogtok. Amennyit tudhat, gyertek keblemre, cimborák! Hát figyeljetek már, olyat mutatok. Beszartok, ezt figyeld. Hát majdnem ezt figyeld, ezt figyeld inkább. Nem tudom miért a háromszöget nyomom le a négyzet helyett, de... Na lebegjetek csak szépen! Úgy van! Sütő üzemmódot pedig már izzasztjuk is. Hú, bazzeg a hang. Na? Persze, hogy új ellenfelek jönnek, miért ne? Óra, hogyha még a szárnyos dögök is itt vannak, na várja. Rólatok se fogok megfeledkezni, csak gyertek szépen egyenes sorba, hogy Peter Griffin szeretne elbánni a hatodikosokkal.
Na valahogy így. Na jó, az úgy működött a taktika. Hol vannak a madarak? Ez minden volt csak jó, nem? Például a Torgál leszette a madarat a levegőből, mint egy macska, pedig kutya. Egész pontosan fagyfarkas. Na és akkor már csak menjünk ezekhez az idióta madarakhoz. Az igen. A sirály hangjuk van ezeknek a sasszerű izéknek, keselyüknek. Hú, srácok, a nagyon szar horrorfilmet akartok nézni, most a madarakról jutott eszembe, egyszerűen beszéltem róla, a Birdemiket nézzétek meg. Többet fogtok röhögni, kellő mennyiségű tudatmódosító után. Normálisan nem lehet megnézni azt a filmet, ez egy akkora... Hú. Igazság szerint a filmnek a létjogosultsága az megkérdőjelezhető elég erősen. Tehát olyan szinten, hogy a Sharknado meg a hasonszőrű ilyen tripla Z kategóriás horrorfilmek mellette mesterműknek tűnnek. Tehát ilyen painttel festették a rémű madarakat a helyükre, és valami olyan veszett cseszett animáció, hogy az beszarás. Na csak mert abban a filmben volt ilyen hangjuk a madaraknak, mint ebben. Hau, sön. Na várj, nem itt kell visszamenni, mi? Nem, hát, ó, hogy rohadnál ketté. Igen, most a világban egy kicsit úgy alakulnak a dolgok, mint hogyha a hordozók úgy kezdenének így szabadokká válni. Van itt valami komolyabb animációban már. Something the matter, Theodore? Quiet. Those are our terms. I trust that you'll give them your full consideration. I shall. Thank you. Nem láttam a robotcápát, de már a cím alapján elég jó. Him again. Someone you know? Yes. And, no. But enough about him. How did you fare down in Cashlock? It's done. The village is safe now. You made quick work of it, as always. I should go and let Eloise know. Don't let me keep you. But Clive, don't tell her I was watching her, will you? She'll only get upset. No, nem mondom meg, öcsi, hogy meglested a nővérkét. We'll speak then. Mert szerintem látta ő is. Eloise, I just got back from Cashlock. The village should be safe now. Thank you, Clive. Here, something for your trouble. Well then, now that you have laid the groundwork for our little project, I suppose we'd better finish the job. The first thing we'll need to do is make sure our offer for the bearers is accepted. You're still in negotiations? We are. A trusted colleague has been dealing with the Fist on our behalf, but things have been trickier than we anticipated. I suppose it's to be expected. This is the army we're dealing with. Fighting's what they do. But we shall emerge victorious in the end. Well, if you need any help, you know where to find me. I'm not sure I do, but thank you all the same. Nagyon jó. Jézus Isten, 300 000 gillünk van, azt mire költjük, nem tudom. Lehet kaszinót nyitunk, vagy valamit. Na, erre van itt valami. Clive. You wanted to talk? The man I was watching earlier, the one speaking to my sister. He represents the Silver Peak Consortium. It's one of the bigger trading houses. I don't think I've heard of them. Well, every trader in Dharmekia has.
They operate across the length and breadth of the Republic, and they're still expanding. They've been trying to get Eloise to join their ranks for some time now, and judging by her reaction earlier, I'd say she had half a mind to accept their latest offer. And you'd rather she didn't? I would rather she did what makes her happy, and I would never deny her such an opportunity. Eloise saved me from slavery, and we have striven to save others like me ever since. But this was not the life my sister wanted, nor the one she deserves. I won't let her give up on her dreams again for my sake. She freed me from my bonds, and she must be freed from hers in turn. You're a good man, Theo. I have always been grateful for what my sister did for me, and I want to repay the favor by letting her live her own life. But each time an opportunity to do just that arises, she turns it down. For my sake. She loves you. And I love her. Which is why I want this time to be different. To show her that I don't need to be watched over anymore. Though I'm sure I'll still need some help from time to time. I trust that I can count on you. Always. Thank you, Clive. Well then, I had better get back to work. These bearers aren't going to move themselves. That's a job for the Crimson Caravans. És ez is fog folytatódni szerintem. Na, elvileg elvégeztünk mindent, úgyhogy mehetünk vissza drága jó kis fő hadiszállásunkra. És ha elintéztünk ott mindent, akkor ott lesz vége a streamnek. 3 küldetést is le lehet adni. Na szóval. Régen egyébként a Dancsó, amikor még azt a részét csinált a videózásnak, amivel elkezdte, tehát hogy így filmeket kritizált, meg kifordított, meg stb. Azok zseniálisak voltak egyébként. Ő mutatott be rengeteg ilyen tripla Z-kategóriás horrorfilmeket, tehát fú, rettenet. Gentlemen, I see you both made it home in one piece. Yeah, well, we didn't want to outstay our welcome. The whole village turned out for a go on the bellows after you left. Everyone except Zoltan has. Didn't see hide nor hair of him. Oh, but that reminds me. I have something for you. Ja, ezt adta Zoltán, ugye, hogy adjuk át Blackthornnak. Pick old Cinder. How'd you come by this? Most elmondja neki azt, hogy kaptuk meg. And you're sure he wanted me to have it? I'm sure. He didn't say so, but I think he wants to forgive you. Huh. Imagine that. Yeah. You know I could never leave this place, don't you? Every time you put on mail, you and the curse breakers are trusting me with your lives. There's no greater honor for a smith than that. I'm not about to go crawling back to Zoltan for forgiveness, but I will make good use of his cinder. And if that helps save even a single life, then he'll have my gratitude. What was it you said he called me? Huh? A genius? And he spent sleepless night trying to copy me, did he? Sounds like I better get to work. I've got a reputation to uphold. It's good to see you back on form, Blackthorn. I don't know how you pair put up with me sometimes, but I'm grateful all the same. Now, where was I? Oh yeah, about to put Zoltan back in his place. Ain't got the art to tell him how similar they are. Stubborn bastards. A little healthy competition should be good for him. You're not wrong. Still, it's a shame him and Zoltan couldn't let bygones be bygones. No use grumbling about it now, though. Blackthorn's happy. Or as near to happy as he gets. And that's good enough for me. Na, megvan. Blacksmith, igen, ez volt a harmadik ilyen. Ouroboros Design Dwarf, az igen. Van egy új receptünk, nagyon jó.
Most a kalapácsolásnál lehet látni egyébként, hogy már elkezdett késni a hang a képhez képest. Az Excalibur nem a legerősebb. Ez se, meg ez se. Viszont a fejlesztés... Na. Az sincs jó, akkor szavasz. Ja, le kell menni és akkor leadni a marbolnak a kis csápját. Jó, a map szintjét nem üti meg, de az így hangnál azért elég zavaró tud lenni már, hogy kicsit késik. Vagy éppen előbb jön, tehát tök mindegy, tehát ha nincsenek szinkronizálva a képhanghoz, az azért, amikor kiszúrja az ember, akkor onnantól már idegesítő. Mi van? Neked adom le? Ja, hogy kijöttél az irodából, ó, bakker. Sid, I can't help but notice that your satchel is twitching in a most violent manner. Yeah. It's your problem now. Itt ültesd el azt a répát, aztán kérem a húslevesembbe. If I can successfully graft this to the Morganbeards, when I successfully graft this to the Morganbeards, I suspect the results will be immediate. I shall begin at once. De már végig marad örök, mert ami késik, az nem múlik. Wow! Pillangó. Na, lett egy zenkertünk. It is just as I hoped. Witness how the Morganbeards have taken to the blighted soil. How they bloom with heretofore unseen vigor. Why, I dare say such a vine graft would yield similar results when applied to other specimens as well. I'm glad I could be assistance. You've not only helped us, Sid, you've saved us. Do you recall the extract with which I provided you before? Baj, úgyis mindjárt lesz I took a vége. moment to distill some more, but this time with the petals from the invigorated Morganbeards. And would you believe? Its potency has nearly doubled. You must accept this file as thanks for your assistance. The rest, I shall give to Taya. Jó, ezt akkor majd a gyógyászatban is fogják tudni használni. De jól nézett ki ez a kép. Oké, ez is megvan. Necessary the further increasing consumable potency. Aha. Ja, ezáltal most hát akkor több lehet a potion nálam, hogyha jól vettem ki. Igen. És az lett maximalizálva. Tehát ezeket ezért kell megcsinálni, ezáltal tudjuk fejleszteni ezeket a dolgokat. De még mindig jó, mint ha csak ilyen töltelékszálnak lennének benne. Egyébként nem is értem, hogy az ilyen játékokban ilyen töltelékkületéseket minek raknak. Amúgy is olyan kurva hosszúak, tehát vagy ilyen jellege legyen, hogy fejlődik tőle valami, vagy pedig a sztorit mélyíti el. De az, hogy most oda jön hozzám valaki, és azt mondja, te figyelj már, vágjál le már nekem 5 disznót, meg 4 telnet. Hozd el a körmüket, most én éppen azt gyűjtöm. Nem ebben a játékban van, teljesen más játékban. De szerintem tudjátok, miről beszélek. Na és akkor most megyünk Tarjához. Várjam, a Tarjás küldetésnek a lényeget már is felejtettem. Thank goodness you're back. Tarja looks like she's about to collapse. Is this what you needed? Ja, a pók! Oké, megvan. Megvan. Yes, it is. Thank you, Clive. I'm loath to give a patient Alicia, but Tarja's right. Sometimes it's all we can do. A single dose dulls even the most agonizing pain, and all other sensation with it. It may be a gentle way to die, but it is death nonetheless. I wish there was another way.
Na, most én is átmegyünk cinemába. How are you feeling? Már a karjai, már az egész testek. Drifting on waves. Kristályosodva van. Good. Just relax. Let the waves carry you to a better place. Thank you, Daya. I'm so proud of you. He's gone. Thank you, Rodrigo. And you, Clive? I'll see that he's properly laid to rest. Igen, a hordozók erre vannak kárhoztatva, hogyha sűrűn használják a mágiát, akkor ez megtörténik velük. On the front lines of some meaningless war. I was still a child when they shipped me to their triage tents to treat the wounded with my gift. But in such blighted lands, I was next to useless. Until he taught me the true physicker's art, that is... An art we would be lost without. Tears of mercy were his gift to the bearers of the world. A respite from the agony of the curse's end. And a kindness Sid would have approved of. You know as well as I what life is like for a bearer soldier. Marched from one battle to the next, never knowing which might be your last. A commander may care nothing for the bearer spent in his service, but my mentor's gift gave the dying one fleeting moment of tranquility before the end. I've no tears left, Clive. I've seen too many of my friends taken. Something needs to change. And we need to be the ones to change it. And we will. I promise. I hope so. Most egy kicsit olyan irányt vett a játék, hogy itt a itteni társainknak a magánéletét így kibontja. Ami nem rossz persze. Ugye Caron, Blackthorn, Tarja, Otto is volt már. És a többiek, és a többiek. És ott az új tábla, vazzeg az új szörnyekkel. Nem. Na mennyit adtál? Egynél többet én megverlek. Én nem tudom, falhoz csapkodlak, te szárnyas macska. Jó, csak egyet adott. Ja, Lost Wing. Jó, már fú, mást olvastam. Jó, nem, ezt most nem csináljuk meg, ezt meghagyjuk majd hétfő délutánra. Van-e valami, ami... Fú, csomó mindenünk van. Obba meg. Na jó, nem, ez lesz a bemelegítés szerintem. De azt még megjutalmazom magam annyival, hogy átveszem a jutalmakat. Illetve a felajánlásokat. Talisman of Priming. Hú, de jól haladtunk, halott kettőt is fel tudunk venni. Ezt. Illetve ezt. Magic Right. Ability Points 2500-ba. Költeni fogok. Pláne, hogy át kéne úristen, és még 2000. Lesz még mellékfeladat, ahogy nézem. Nagyon keményem. Ez az akcentus, ez kegyetlen.